Tak to vyhoď. Tu koukáte, Mesto Komárno už 6. rok za sebou organizuje akciu Vyčistíme si Komárno. Komárom már 6. éve szervezi a Tisztítsuk meg Komáromot elnevezésű akciót, melyben minden alkalommal bevonjuk az itteni alap- és középiskolákat. Az idén 6 alap- és 4 középiskola vett részt a munkában. A kisebbek az iskola udvarokat és szűkebb környezetüket tisztítják, míg a nagyobb társaik a városban és környékén dolgoznak. Stredný škol čistia okolitú prírodu, v okolí Komárna. Mesto Komárno zabezpečilo pre každú školu. A város minden iskola számára 25 szemetes zsákot, azok számára pedig, melyek nagyobb területet tisztítottak meg, nagy konténereket is biztosított. Csupán vendégségben vagyunk itt, ám nem viselkedünk udvarias vendégként. A Föld napja nem csupán ökológiai gondokról, vagy az üvegházhatás problémáiról szól, hanem hogy a földünket sok aprósággal is védhetjük, például azzal, hogy a szemetet odadobjuk, ahová való, a kukába, a szemetesbe. Ha így lenne, akkor a komárom iskolásoknak ma nem lett volna, mivel megtölteniük a műanyag zacskókat, ehelyett ünnepelhettek volna. Posztolnám ezt, hogy autok egy odigyemet. Túto akciu predchádzala ďalšia akcia, ktorú ezelőtt volt egy másik, a horgászok, a Szlovák Horgászszövetség által szervezett akció is. Ők szintén rendszeres segítőink, de segítőkezet nyújt a Szlovák Vízgazdálkodás Vállalat is, amely városunk gyöngyszemét szépíti. Máme veľmi veľa trávnatých plôch na hrádzách, aj vedľa hrádzi, aj pri kanáloch. Sok a füves terület a gátakon és azok környékén is, ezért döntöttünk úgy, hogy néhány helyen megújítjuk ezeket. Környezetünk itt szebb, pormentesebb és megkíméltebb lesz. Úgy döntöttünk, hogy az Őrsülfalui gáton új füves területet alakítunk ki, és ezzel védjük is. Egy kis türelmet kérek a polgároktól, az ottani panellapok időlegesen lettek elhelyezve, addig, amíg kibújik az új fű. Az emberek megszokják majd, és velünk együtt őrzik és kímélik meg. A potom vlastne to budú odstránené tie panely, a ľudia, ak sa zvyknú, to budú vlastne chrániť tú trávu aj s nami spolu. Nem csak itt, hanem lejjebb és feljebb is dolgoztunk. Például ott, ahol az autók elpusztították a füves területeket. Azt szeretnénk, hogy egységes füves terület legyen ott, és ha megépül a bicikliút, az emberek is lássák, hogy milyen szép zöld a környék. Együttes erővel igyekszünk olyan állapotban tartani a város környékét, hogy szép legyen, és a lakosok kihasználják, élvezzék. Ja, ich bin da nicht mehr. Ich bin da nicht mehr.